Jó napot kívánok, Holczor Attila vagyok. A folyékony glutation termékekről fogom elmondani a terméktapasztalataimat. Egy gyors bemutatkozás, természetgyógyász iskolát végzett, alternatív mozgásmasszázs terapeuta vagyok. Egész életemben semmilyen gyógyszert nem szedtem folyamatosan, csak néha gyulladáscsökkentőt, azt is rövid ideig. 59 éves vagyok, 2 évvel ezelőtt kezdtem el szedni a glutation termékeket. A glutation szedése mellett folyamatosan nem szedtem semmilyen vitamint általában, pár táplálékkiegészítőt, magnéziumot, klorofil tablettát, illetve ilyen gyógynövény komplex kapszulákat szedtem. Az első tapasztalatom a glutation szedésekor, hogy 3-4 hét múlva teljesen megszűnt a fogényemnek a vérzése, még erős fogmosás után sem vérzett. Aztán a szervezetem sokkal energikusabb lett, és az influenza járványokat ritkábban kaptam el. Más fizikai változást nem észleltem magamon, ezért is készítettem el most ezt a videót azoknak, akik úgy érzik, hogy szedik a glutation, és mégsem érznek semmiféle változást. 2024. novemberében kaptam egy mágneses kvantumrezonancia analizátort, amivel elemeztem is a szervezetemet. Majd ezt az elemzést újra elvégeztem 2026. január 15-én. Ez egy 14 hónapos időszak. Ez a gép körülbelül 250 különböző értéket elemez, mutat ki a szervezetünkről számszerű adatokkal. Így néz ki egy ilyen elemzés. Felírja a nevet, életkort, mikor készült a elemzés, számszerű érték, melyik a normál érték, melyik a mért érték, és egy ilyen színskálába berakja az értéket. 14 hónap után összehasonlítottam ezt a két elemzést. Amikor a mutató egy szín skálával arrébb ment egy javulásba, azt neveztem el nagy javulásnak. Amikor 2 vagy 3 értéket ment el arrébb, azt neveztem el nagyobb javulásnak. Amikor a színskálán belül maradt a mutató, de a javulás mértéke kicsit vagy nagyobb lett, azt neveztem kismértékű javulásnak, illetve maradt, ami a színskálán belül maradt, illetve maradtak kisebb rosszabbodás, nagyobb rosszabbodás és nagyon nagy rosszabbodás. 14 hónap alatt nekem 5 értékem lett nagyobb rosszabb, 21 értékem lett kisebb rosszabbodás, 20 értékem maradt egy picit rosszabb, 24 érték maradt változatlan, 26 érték kicsit javult, 78 érték nagyot javult, és 78 érték nagyon nagyot javult, amely azt jelenti, hogy 2 vagy 3 színskálával lett jobb az eredmény. Itt látható a két elemzés egymás mellett, az egyik 2024-ben baloldali, a 2026 első volt a jobb oldali. Itt láthatók az értékek, mennyi volt a javulás, ez itt javult, egy romlott, itt is javult, ez az érték, itt 2-vel javult folyamatosan. Gyomor és bélrendszer, látni, hogy már csak 1 van rossz érték, 4 jó zöld értékben van. Májfunkció is jelentősen javult. 2 már jó értékben van, és ez a 2 érték is, 3 érték is. Ez egy a fehér anyagcserében egy kicsit romlott. Epehólyag funkció, itt már 4 érték van jó sávban. Hasnyálmirigy,
Hasnyálmirigy is már egy érték jó sávban van. Veseműködésnél mindannyi egy érték zöld sávban van. Tüdőfunkció szintén mind a 4 érték jó sávban lett. Agyideg egy híján mindegyik zöld értékben van, ez egy picit romlott. Csont elemzés bizonyítvány, itt is egy érték javult, többi az normál értékben volt. Csontsűrűség, itt is 3 érték már zöld sávban van, ez egy picit romlott, ez változatlan maradt. Reumás, csontbetegség, 2 zöldben van, ez nagyot javult, ez is javult, ez egy kicsit rossz lett, és ez is javult egy összességében, ezek az értékek. Vércukor, 2 zöldben van, ez egy kicsit romlott. Alapvető fizikai minőség, mind az 5 érték normál értékben van. Emberi méreg, elemzés, 3 már jó értékben van, negyedik az elektromágneses sugárzás, ami egy kicsit most több lett. Nyomelem, ez is látható, hogy nagyon sok érték már zöldben van, illetve sokat javultak folyamatosan. Minden érték javult. Prostata elemzés, mind a 3 érték egy osztással beljebb lett. Szexuális funkció az változatlanul jó. Bőrelemzés, látni, hogy a bőrelemzésben is folyamatosan értékek javultak. Egy a bőr melanin index, ami lett, rosszabb lett, tehát többi érték javult. Endokrin rendszer, mindegyik a zöld értékbe került. Immunrendszer is sok a zöldbe került, illetve javultak. Egy, ami romlott, ez a manduláknak a immunindexe. Vitamin az változó, de több érték az javult. A vitamin, ami romlott, C-vitamin maradt ugyanúgy a negatív értékben. A többi az mind javult. Aminósavak is javultak, a metinon kicsit rosszabb lett, és a valine, de összességében a jelentős része itt is a zöld sávban van. Csontnövekedési index, már 3 érték zöldben van, és 2 kékben, ez is jelentősen javult. Szemelemzés, itt is javultak az értékek, a kollagén szemránc kivételével, többi érték sokan zöldbe lett. Nehéz fémek, azok is javultak, már csak 3 index maradt, ami a króm, ami kicsit romlott, többi az folyamatosan javult. Allergiás indexek is javultak, tehát több van már a zöld sávban. Koenzim elemzési bizonyítvány. Egy kis javulás történt, itt is már 2 a zöld sávban van. Elhízási elemzésnél is már 3 zöld részben van, illetve ezek az értékek is javultak. Kollagén, a kollagén is folyamatosan javul, ez az egy a reproduktív rendszer, ami egy kicsit romlott, a többi az mind javulás. Vastagbél működés, mindegyik érték javult, ez maradt a elnyelési együttható, ami maradt eljén, de 3 részbe került.
pajzsmirigyben is minden érték javult. Légzési funkciónál is egy romlott, egy változatlan, egy javult. Emberi tudatossági mutató, ez is több került a zöldbe, illetve a mostani dolgokat nem fogadom el, és nem vagyok semleges, ami változott a bizonyítvány. Csontrák, mellékanyagok. Itt is látható a javulás, illetve valami még változatlan maradt. De több érték zöldben van. Szív, agy. Itt ez az éren-elállás az rosszabb lett, és ez a 3 érték meg tökéletes lett. Vérlipid értékek is javultak. Minden érték javult. Sperma, az is minden érték javult. Zsírsav a hexadekász, egy romlott, a többi az javult, illetve jó maradt. Mutat ilyen átfogó bizonyítványt, ami kiemel, hogy mik voltak rosszak, és mikkel kell foglalkozni. 2024-ben 113 ilyen értéket sorolt föl, amivel foglalkozni kell. A 2026-os elemzésnél már csak 41 értéket írt ki, amivel komolyabban foglalkozni kell. Köszönöm, hogy végignézték ezt a videót, remélem tudtam segíteni azoknak is, akik nem éreznek fizikai javulást a szervezetükben.